It's the most difficult cooking competition in the world to win. It's very hard, it's very stressing. Ez biztos, hogy életünk nagy kalandja lesz. Eszméletlen strapa, eszméletlen lekötés. Nagyon, nagyon nehéz. Ez szerintem eddig jól állom a sarat. C'est l'excellence de la gastronomie. Bocuse d'or. Rettenetes sok munka. I'm really happy to be a part of the Bocuse d'Or. It's the most difficult cooking competition in the world to win. A Bocuse d'Or az egy, azt lehet mondani, hogy egy forma egy. Gasztronómia forma egye. A Bocuse d'Or az olyan, mint a teniszben, ugye vannak a nagy Grand Slam-ek. Ugye van az ausztrál, van az amerikai, van. De a Wimbledon, az Wimbledon. A Bocuse d'Or az olyan, hogy a világon rengeteg szakácsverseny van, nagyon jó, nem annyira jó, különböző stílusban, nagyon rangosak, nem? De a Bocuse d'Or az a Bocuse d'Or. Bocuse d'Or, pour moi, c'est l'excellence. Si c'était un mot, c'est l'excellence de la gastronomie. C'est un concours, c'est une ambiance, c'est une exigence. Parce que pour arriver à ce niveau-là, il faut beaucoup, beaucoup de travail. C'est pas juste du talent, c'est énormément de travail. C'est une rencontre entre différentes cuisines. Et c'est pour ça que ça marche, le Bocuse d'Or. C'est que les chefs du monde entier, avec leurs idées, se rencontrent et partagent ensemble. C'est un événement, c'est plein de choses, c'est plein de choses. To win the Bocuse d'Or competition, you have to be very good as a chef, of course. You have to have a very good taste. The taste is the most important in the Bocuse d'Or. But also you have to have some feelings with the hands. You got to be good with your making small things with your hand, because it's a lot about small details. And you also need to have a good stamina, because it's very hard, it's very stressing. A lot of things you have to remember. Hihetetlen. Ott kell lenni, tehát az egész dolgot át kell élni. Magyar Gasztronómiai Egyesületet 2004-ben alapítottuk. Azt lehet nem mondani, hogy másként gondolkodók, tehát akik úgy gondolták, hogy nagyon sok tennivaló van Magyarországon, és hogy elandalítjuk magunkat, hazudunk magunknak, világhírről beszélünk, miközben Európa 5000 legjobb étterme közé nem fér be magyar étterem, tehát ugye több ezer azért a csillagos éttermeknek a száma, ebben magyar étterem nem volt. Tehát olyan
nemzetközileg mérhető rendszereket próbáltunk felállítani, hogy nemzetközi összehasonlításban hol tartunk az alapanyagokkal, hol tartunk az éttermekkel, és hát egy olyan versenyt, amilyen a Bocuse d'Or alkalmassá teszi az országot. Én azt gondolom, hogy azt próbáljuk mi megfogalmazni magunknak, és talán nem használunk óriási jelentőségű szavakat, hogy próbáljunk egy ilyen ösvényt vágni a magyar gasztronómiának. Mi azt gondoljuk, hogyha szabad egy két bővített mondatot mondani, 5 évvel ezelőtt, hogy Magyarországon, magyar étteremben, magyar séfekkel nem lesz Michelin csillag. Az Onyx bebizonyította, hogy lehet ezt megcsinálni. Azt gondoltam, amikor a Magyar Gasztronómia Egyesület megalakult, hogy majd 10 év, 15 év múlva lesz esetleg alkalmas arra, hogy Magyarországra valaki a Bocuse d'Orra elmenjen. Ez is bebizonyosodott, hogy ha komolyan veszi az ember, akkor első alkalommal is el lehet jutni a Bocuse d'Orra. Amikor a Magyar Gasztronómia Egyesületet alapítottuk, akkor ez egy fontos szándék volt, hogy egy olyan versenyt rendezzünk, ilyen nem volt előtte Magyarországon, ami étteremszerű, és ami alkalmassá teszi Magyarországot egyáltalán arra, hogy jelentkezhessen a Bocuse d'Orra. Tehát ez egy országos, nyilvános, melegkonyhai csúnya szó, nagyon csúnya szó, de melegkonyhás verseny kell legyen. Tehát mi azt díjazzuk a hagyományos evolúcióból, hogyha valaki minél jobb, azt preferáljuk, hogy minél jobb ízű ételt csinál. És aztán, aki erre képes, hogy jó ízű ételt készítsen, az majd képes lesz arra is, hogy ezt dizájnolja. Tehát, hogy ezt a Bocuse d'Or követelményeinek és kívánalmainak megfelelően tálalja. En fait, l'idée avec l'Académie et avec mon rôle et avec les personnes qui sont intérieures, c'est de mettre la Hongrie sur la carte de la gastronomie mondiale. Parce que je pense qu'il y a beaucoup de très bons restaurants, de très bons chefs. Simplement, les gens ne sont pas assez fiers en Hongrie de ce qu'ils font. S'ils étaient un peu plus fiers et qu'ils s'en donnaient un peu plus les moyens, je pense qu'on serait beaucoup plus reconnus en Hongrie. Hosszú út vezet Lyonig, igen. Tehát ezt is meg kell nyerni a magyar selejtezőt, ami a hagyományos evolúció. 2 évenként rendezzük. Aki azt megnyerte, az európai selejtezőn jól kell szerepeljen, hogy bekerüljön az első 12 közé, és hát utána jön Lyon. Megtaláltuk ugye a Zserbót, vagy az Onyx és a Szél Tomit, aki egy rendkívül jó versenyző típus. Je pense que Tamash a réussi à atteindre la finale alors que les autres chefs non, parce que c'est un travail d'équipe, je pense. Et on a eu la chance d'avoir un chef très talentueux. Tamash est très très talentueux. Il est très très bon en concours, parce qu'il en a déjà fait plusieurs, il a de l'expérience au niveau international. Ce que n'ont pas beaucoup de chefs en Hongrie, qu'il a du talent et qu'il y a plein de gens autour de lui qui ont envie qu'il réussisse. Ez az a külön, hogy sok tudása van, de ez nagyon fontos. Ne remegjen a keze. Tamás erre borzasztóan való egyébként. Tehát az mellett, hogy találunk egy nagyon jó szakácsot, vagy egy séfet, kellett találni egy olyan üzletet, aki ennek a következményeit és ennek a hátterét bevállalja. Bizony azért itt 3-4 hónapig nem dolgozik a séf. Tamás munkáját abban próbálom a leginkább segíteni, hogy ide az Onyx konyhára ne kelljen betenni a lábát, és hogy tényleg csak a versenyre tudjon figyelni. És gyakorolni, és összpontosítani, és ezzel csak azt. Ez szakma iránti abszolút alázat, eszméletlen szorgalom, kihasználja a lehetőségeit, ez az élete. Szerintem a Szabinával otthon se beszélgetnek másról, csak az ételekről. Ez egy ilyen szakmabarbári szerepkörbe rakja egy idő után az embert. Egy idő után az ember, amikor ebbe belekabajodik,
akkor mi megszűnik a világ már. Csak mindent ezen keresztül nézünk. Az én sikerem az nem biztos, hogy csak az én sikerem, azért az mégiscsak egy csapatmunka. Tehát azért itt elképesztő háttérmunka zajlik, tehát itt azért minden napi szinten kell egyeztetni a szervezőkkel, illetve csomó olyan kérdés felül, mert logisztika téren, amit azért, hogyha azt is nekem kéne intéznem, akkor az nagyon nagy teher lenne. Én úgy gondolom, hogy ami viszont az én sikeremnek könnyelvelhető, az talán az, hogy versenykörülmények között talán egy picit stresszmentesebben tudok dolgozni a hazai általában. Projekten úgy dolgozunk, van a versenyző, ez lennék én, van a segítő, azaz Komi, aki egy szintén szakács úriember a Gary Adam személyében. Náluk az egyetem megkötés az, hogy nem lehet 22 évesnél idősebb a verseny döntő pillanatáig, illetve van a coach, az úgynevezett felkészítő tréner, Hamba Zoltán személyében, aki tulajdonképpen adminisztrációs feladatokat lát el, illetve az időbeosztást, a feladat sorrendiséget alakítja, illetve jegyzeteli. Illetve van a prezident, a Bíró Lajos, aki pedig az adott országot képviselő zsűri. A boxon belül én fogom segíteni Tamás munkáját, az elejétől a végéig. Részt veszek minden munkafolyamatban, albontás, tálalás, előkészítés, minden. Úgy tudom hatékonyan segíteni Tamást, hogy precízen dolgozom, időben odarakok mindent a keze alá, ahogy a gyakorlások alatt, valamint nem hibázok. Szerepem annyi a verseny felkészülésében, hogy elsősorban verbálisan segítsem a csapatot. Nekem lesz egy elkülönített részem a versenybox előtt, és onnan mindenféle szóbeli utasításokat, fegyelembetartásokat, időpontbetartásokat kell, hogy figyeljek és kontrolláljak, illetve valamiféle nyugodtságot és biztonságot sugározzak a fiúknak. Halmoszerint. Turbolya, koriander, cékla. Fóliás ütőtök és sárkaszékat. Azt rábízzuk a franciák? Új? Új kocs. Lágos, betekeredett? Ez mitől függ? Puha is. Lassabban. Csináltál valamit? Almaszalok letekervált. Tök rép a krumplivágás. Sárga céklavágás. Váltatom a Tominak. Ja. Az elnökség azzal jár, ez a szimpatikusabb részét mondom egyébként, hogy föl, és nekünk egy nagy dolog a kintieknek, hogy mindig azt mondom, a nyugatiaknak nem, hogy fantasztikus séfek mellett ülhetek. Tehát most a Tomás Keller mellett fogok ülni. Ugye, akire felnéztem 20 éven keresztül. És ezek nagy dolgok. Alapfeltétel, hogy séf legyen, gyakorló séf legyen a Bocuse d'Or elnöke. Gondolom, hogy úgy gondolták a Molnár Tamásék egyébként, hogy nekem van a legtöbb titulusom, meg a legnagyobb pofám, ezért úgy gondoltak, hogy engem beválasztanak ebbe a részbe, ami egy megtiszteltetés volt egyébként. Alapvetően, amikor mi azt gondoltuk, hogy elindulunk ezen a versenyen, akkor nem tudtuk, hogy mivel fogunk szembesülni Brüsszelben. Azt gondoltuk, hogy mi elmegyünk egy jó pofa szakács versenyre, hiszen a Tamás már megnyerte kétszer a hagyományos evolúciót, előtte megnyerte a Sándoroti szörversenyt Magyarországon, és azt gondoltuk, hogy ez elegendő, hogy a mi tudásunkat és a legjavát, amit mi tudunk, és hozzá tudunk tenni az ő tudásához, az Ádámmal, jó magammal, a Lajossal, meg aki mögött áll, az egész mögött, azt gondoltuk, hogy ez elegendő. Hát Brüsszelben azzal szembesültünk, hogy mi vagyunk a Dávid és Góliátokkal küzdünk, és akkor beálltunk a mi kis teherautónkkal, ami egy 3,5 tonnás autó volt, és mellénk állt egy 24 méter hosszú kamion a belga versenyzővel. Akkor azt mondom, hogy mi összehúztunk magunkat, hogy, hát, hogy mi itt vagyunk a Balkánról, és próbálunk valami jót csinálni, és ennek ellenére egyébként egyel előzött meg minket a belga versenyző például ezen a versenyen, tehát azért nem minden a külsőség. A brüsszeli verseny hatalmas élmény volt számomra, mert igazából ez volt életem első versenye, és megmondom őszintén, nem gondoltam volna, hogy tovább jutunk, és amikor a 9. helynél kimondták azt, hogy Magyarország, akkor napokig el se hittem, hogy sikerült. Mi a selejtezőre idézelbe téve nem kaptunk jóformán semmit, a Hungespótól kaptunk és a Metrótól.
A Magyar Gasztronómiai Egyesület is beszállt elsősorban szakmai támogatásra, Molnár B. Tamás személyébe, és összeállt egy olyan csapat, akik anyagilag és szakmailag is tudták biztosítani arra, hogy a brüsszeli felkészülésre valahogyan mi úgy tudjunk oda menni, hogy első válaszokként ugyan, de valamiféle sikert tudjunk elérni azzal, hogy bejutunk a világdöntőre, hiszen még Magyarországon senkinek sem sikerült. De azért úgy jöttünk haza Brüsszelbe, hogy ha már sikerült és 9. helyen bejutottunk a világdöntőre, akkor azt mondjuk, hogy na, akkor ezt megpróbáljuk úgy csinálni, hogy méltóképpen tudjuk képviselni kis hazánkat. És kapor jött, hogy a miniszterelnök úr írt nekünk egy gratuláló levelet a magyar csapatnak, illetve a Tamásnak a sikerhez, és mi bátorkodtunk, írtunk egy válaszlevelet neki, hogy nagyon szépen köszönjük, és rendkívül büszkék vagyunk, hogy bejutottunk a verseny döntőjébe, de hát, hogy mi látjuk, hogy ez mennyi pénzre van szükség, és milyen erkölcsi anyagi támogatásra van ez a verseny sikerességéhez szükség, és ezt megírtuk neki. És rövid idő múlva jött a miniszterelnöki hivatalnak a támogatása, ami egyébként egy 25 milliós támogatás, amit mi a verseny felkészülésre tudunk elkölteni, és gyakorlatilag ez biztosított mindent. Tehát az alapanyagellátástól kezdve a versenyfeltételeket, azt, hogy a Tamást, az Ádámot ki tudtuk novembertől venni gyakorlatilag a Zserbónix életéből, tehát kvázi fizetést tudunk nekik adni, és csak a versenyre. Tehát úgy dolgozik a Magyar Bokvizor Akadémia, jelen például, mint egy cég, és egy sikeres projekt az lesz, hogyha mondjuk számunkra megtartjuk azt a helyet, amit Európába kivívtuk magunknak, mi azt gondoljuk, hogy akkor már emelt fővel jöhetünk haza Lyonból. Koncepciót erősen befolyásolta az a tényező, hogy az eddigi szabályok hozzátérően most azért eléggé radikális szabálymódosításokat hajtottak végre. Most variáltak a franciák egyébként. Kicsit rossz májúan azt mondom, hogy arra fele próbálják irányítani a versenyt, hogy azért sokkal jobb helyeket érjenek el, vagy valami, mert az északiek az utóbbi 10 évvel taroltak. Például a haltémánál kell egy kimondottan az országodra jellemző nemzeti köretet bemutatnod, illetve a hús témánál magánál az egésznél nézik, hogy azt a országra jellemző imidzst vagy imást, ami rád jellemző, ezt be kell mutatni. Az egész koncepció úgy alakult ki, hogy leültünk együtt gondolkozni itt a Zserbóban, az Onyxban, elsősorban az Onyx csapattal, és Tamással, Szabinával, illetve külsősöket bevonva, Molnár B. Tamást, jó magamat, az Ádámot, a Píró Lajost, együtt kitaláltuk azt, hogy mi az, amit mi azt gondoljuk, hogy magyar, hiszen meg volt szabva, hogy mit kell csinálni, mire kell felhozni a koncepciót mind a halnál, mind a húsételnél, és ennek megfelelően megpróbáltuk azt megfogni, ami a 23 világ szerte szana országaiból érkező zsűritagnak egyértelműen átjön, hogy ez Magyarországról szól mind a két ételnél. Javasoltam olyan dolgokat, amik nekem nagyon tetszettek, próbáljuk meg, alakítsuk át, formáljuk a saját képünkre. Szinte valamennyi gyakorláson ott voltam, tanácsot adtam neki, ez kicsit sós, ez kicsit sűrűbbre, hígabbra. Határeset. Répát raktatok bele? Fehér borló főzöm 4 órán keresztül. Hagymarekvár nem túl édes? Nekem tetszik. Az milyen? Szép. Na, ezzel kezdünk valamit, jó? Hagymát lassan egy 30-40 percig. Jó, értem. Fél kávés kanál paradicsom. De most Tamás, bazd meg, tehát most abba, inkább hasonlítson erre, mint az eddigiekre. This is really nice for us, the flavor. It's much better today. Yeah. You also have the, you can use the cheek in the goulash, and you can use the tail in the beetroot. Yep. I was thinking maybe you could make like a tortellini or a ravioli or something inside. Okay. To make it more new style. Az, hogy sikerült két nyertest elhozni ide a magyar felkészülésbe, ez valami óriási lehetőség, hiszen egy egész más impulzust és löketet ad egy versenyzőnek. Tehát a legnagyobb segítséget tényleg abban tudták adni, hogy ők ezt végigjárták, megnyerték. Ugye a Rasmus 3-szor is volt ezen, nyert bronzérmet, ezüstérmet és aranyat. Tehát egy igazán tapasztalt versenyzőkről volt szó, akik a nyertes szemével tudták tanítani vagy trénírozni a Tomit. But not too thin, otherwise it will fall down. Oh, you think it's now difficult? Make a nice cube. Yeah. Difficult, but not impossible. Yeah. I were here to train Tamás also in February before the Bocuse d'Or Europe, and I see now that Tamás has learned a lot
When we came here the last time, we had to change almost everything because he was thinking a little bit difficult and a little bit strange for the competition. But now when I came this time, it's more about details, because now you have done it once and I can see now that you understand the competition, you understand the size of the garnishes, you understand what kind of taste the judges like, and you come more like a complete chef. I can see Thomas is much better now than he was 6 months ago. It's very Rubik cube. Yeah. They want to give us. No. When it's enough cooked, creme fraiche and caviar, I think it's really good. More caviar. Fine. Yeah. Butter. Yeah. Thyme. Yeah. Little bit sugar. Yeah. Dessert. Mm-hmm. Light cream cheese. Mm-hmm. It's nice. Yeah. White pepper or black pepper? Black pepper. Mm-hmm. French, they like white. I think that Hungary and Thomas and the team should already be really proud and happy that they made it to the final in Lyon, because a lot of team and a lot of countries don't make it to Lyon. This time Spain and Italy, big countries with big culinary history. So already he should be very proud, and it's a good way to show the Hungarian kitchen like it is now. Érdekes, hogy mind a ketten ugye más beállítottságúak voltak. Ugye a Geir az inkább az ízekre tette a nagyobb hangsúlyt, míg a Rasmus pedig rengeteget segített ugye a dizájnnak a végső kialakításában. I think this was nice, but now it's even more better. Mm-hmm. Beautiful colors together, the green, the red. A bűvös kocka ötlete az úgy kezdődött, tulajdonképpen 4-5 évvel ezelőtt, amikor is a Tamás ugye nagyon szeret hobbiból fotózni, és kis gyümölcsökből, különböző zöldségekből megépítette a bűvös kockát, és ezt otthon lefényképezte. És a Szabinának kipattant az agyából, hogy a gyarubi kocka. És ugye most mindenféleképpen ugye a versenykoncepcióban elvárása az, hogy a hústál is mindenkinek a saját országára jellemzőképpen jelenjen meg. És akkor jutott végül is az eszünkbe az ötlet, hogy tulajdonképpen ez a Rubik kocka, amit ugye már Tamás előzőleg elkészített, ez egy remekül átültethető ötlet lenne a mostani koncepcióba. Amikor forgatod, és hogy mégis hogy valami ilyesmi kocka legyen a történet, és utána azt meg hozzá raktuk, hogy akkor a garnirunkat is úgy kéne megjeleníteni, hogy különböző színek, és hogy akkor ilyen katonásan, hogy minden egyes kockán, hogy más legyen és más színű legyen. Miután sikerült átgondolni, és mi úgy gondoltuk, hogy ez jól működhet a táron is, ekkor ugye segítségünkre volt két nagyon tehetséges formatervező, akik ezt megoldották, hogy ez működjön is. Alakult a koncepció, láttuk, hogy mivel sokféle több garnérunk van, ezért nagyon jól át lehet ültetni ennek a kockának is ezt a sok színűségét. Mindegyik oldal, mindegyik szín az egy-egy ízhez párosul, és így alakítottuk ki a tálcán a felépítést, hogy minden köret külön elemre került, és ezek az elemek ugyanúgy szerveződnek, mint egy kockának a darabjai, és ezért nagyon jó, szépen ment a gondolat a tárgyból, mint világhírű magyar tárgyból egy világversenyen induló magyar prezentációs tál felépítésében. A Rasmusokat segített a tapasztalatával is, meg a szemléletével is. Nagyon jó szempontokat adott, például ezt a hús köré épülő elemet is, ahogy mindig egy kicsit úgy finomítani, amit csak a tapasztalatból lehet tudni, hogy ott a versenyen mi az, ami gyakorlatból működik, vagy mi az, amitől finomabb lesz az összkép.
minden kézműves tárgy, ami a tálcán látható, a kis bográcsoktól elkezdve a hagyma tartó kis ezüst száláig minden egyedileg kellett készüljön, és ebben nagy segítséget jelentett, hogy megbízható partnerekkel tudunk együtt dolgozni. Mert egy nagyfokú nyitottságra volt szükség, hogy a technológiát ki kellett kísérletezni, és be kellett vállalni. Egyébként tényleg senki más nem tudta volna így megcsinálni ebben az országban, de tényleg így ennyi idő alatt, ilyen minőségben. Olyan dolgokról beszélünk, hogy a másfél milliméter vastag rozsdamentes acéllemezt egyes rádiusszal meghajtani, mert elvileg hármas a rádiusza. És ahhoz, hogy a tárca dobozoknak szép éle legyen, ahhoz egyes rádiuszra van szükség. A versenyen hagyományosan ezüstből készülnek a prezentációs eszközök, és ez is egy kihívást jelentett, hogy minél letisztultabban, de mégis egy pompás látványt hozunk létre. A súlyhatáron belül kellett lennünk a tálcával, ami ezzel ellen dolgozik, hogy hőtartónak kell lenni, és ezzel kellett játszanunk, hogy kellően vastag legyen, de még beleférjünk a súlyba, de jól, könnyen felmelegíthető legyen. Ennyi. Jó. Lélekben már körülbelül másfél éve, de így körülbelül olyan november eleje óta az, amikor úgy elkezdtünk vele úgy fizikálisan is foglalkozni, illetve az, hogy elkezdtünk rajta gondolkodni, hogy mégis hogyan nézzen ki, hogy nézzen ki a tál, egyáltalán milyen anyagból legyen a tál, és stb. Stb. Ideig 12-13 alkalommal főztük meg a menüt időre, de még mielőtt elkezdtünk időre főzni, hát ezelőtt volt egy 3-4 hetes kicsit zűrösebb időszak, amikor gyakorlatilag ilyen brainstorming, tehát ilyen mi próbálkoztunk, illetve rengeteg dolgot kipróbáltunk, elvetettünk. Talán ez nekem egy picit nehezebb volt, mindig kitalálni nehezebb szerintem. Azt, hogy 2-3 hetet gyakorol valaki, és lepróbálja egyszer-kétszer, ez semmi. Tehát itt a Tamás, ha jól tudom, olyan 25-30 körül jár, ahogy lepróbálta, egyik nap előkészít, másik nap lepróbálja, egyik nap előkészít, másik nap lepróbálja. Föl van építve egy konyha, ugyanúgy, mint ahogy ott lesz, tehát minden ki van handicappelve a legutolsó másodpercig, a legutolsó lehetőségig. Eszméletlen strapa, eszméletlen lekötés, nagyon, nagyon nehéz. Tamással összeszokni nem volt könnyű, én eléggé csöndes vagyok, de szerintem eddig jól állom a sarat. Perc. 13 perc.
perc van. A miniszterelnök úr folyamatosan nyomon követte a dolgokat, hiszen ez megvilágosodott számunkra múlt hét szombaton, hiszen meglepetésből személyesen eljött az egyik edzésünkre. Eltöltött nálunk egy másfél órát vendégként, és végigkóstolta a menüt. Az egyik utolsó verziót, sőt azt gondolom, hogy ezen már nem lesz nagyon változtatás, tehát ő a végleges verziót láthatta, és nagyon szívélyesen és kedélyesen elbeszélgetett velünk, és minden jót kívánt. Én tudom, hogy 25 millió forintot elkölteni időzzel betéve, azt mondja a hétköznapi ember, hogy ilyen hülyeségekre, az egy fantasztikus nagy szám. De gondoljunk bele abba, hogy a Geyer, ugye, aki segítette a felkészülést és a Rasmus, a Geyernek azt hiszem a tálja, csak a tál, amire tálal a két évvel ezelőtti Bocuse d'Oron 17 ezer euró. Csak a tár. És ilyen lehetőségek mellé kell nekünk oda csapódni, és megmutatni, hogy ezért mi is tudunk valamit. Na jó, ez pont ide fér be. Tamás úgy érzem, hogy eléggé felkészült. Különösebben nem látszik rajta semmi, tehát ugyanazt a papofát hozza, amit szokott egyébként hozni. Igazán nem látom rajta, hogy izgul, vagy nyugodt, vagy valami, ugyanazt a formát hozza. Túl sok tanácsot ilyenkor már nem is szabad adni egyébként, mert csak összekavarodik. Én a brüsszeli előtt próbáltam adni neki tanácsot ebben az időszakban. Láttam, hogy nem figyel rá, és próbáltam egy kicsit erőteljesebben mondani, majd megveregette a vállam, és azt mondta, hogy ez nem bisztró. Egy gigantikus nagy expót kell elképzelni Lyonban, ahol ugye több száz kiállító kínálja a vendéglátóipari felszereléseket, illetve termékeket. És ide fog érkezni az Onyx csapata is, ahol a mangalicát fogjuk 4-5 féleképpen bemutatni ezen a úgynevezett magyar standon, és népszerűsíteni ugye a franciáknak a magyar konyhát és gasztronómiát. A Bocuse d'Or mellett egy másik nagyon fontos verseny is zajlik, illetve előtte két nappal kezdődik a cukrászoknak a világversenye, ahol szintén a világ legjobb cukrászai mérik össze tudásaikat ki. Tehát mindenkinek ugye jégszoborban, csokoládészoborban és desszertkészítésben kell megmutatni, hogy mit tud.
az biztos, hogy életünk nagy kalandja lesz. Tehát az, hogy a Paul Bocuse-szel fogunk mi kezelni, és egy versenyen leszünk, és egymás mellett állunk a pódiumon, ez biztos, hogy gondolom minden szakácsnak az álma. Az enyém is ez többek között. Jártunk az étterembe, és szakácsolában fogadott minket, de az, hogy versenykörülmények között ott lesz, és mi egy lapon említődünk vele, és Bocuse d'Or Lyonban ott leszünk, szerintem ez mindenkinek egy komoly álma, aki azt gondolja, hogy szakács lesz életében egyszer. Hát ha megnyerem a versenyt, akkor biztos, hogy megváltozik az életem. Hát azért ilyen veszély nem fenyeget szerintem. Még. Ez nagyban függ a helyezés, illetve hogy hol végzünk, hogy ha a végén, akkor mégiscsak lógóval kullogunk haza, és akkor nem biztos, hogy annyian kíváncsiak lesznek ránk szerintem. Should happen a miracle if like Hungary or Sri Lanka will win Bocuse d'Or. You need some time in the competition to be able to do that. Elkezdődik maga a hivatalos történés. Belén fogják súlykolni a teljes szabályzatot, meg az egész témát, mindent, amit már kívülről folyunk amúgy is. Elvisztek utána minket a piacra, ahol megtudjuk a felhasználható alapanyagokat, innen kiválasztjuk azokat, amik nekünk kellenek. Kedden pedig az első csapat versenyez, mi ezen kötelezően ott vagyunk. Végignézzük a mi vár ránk másnak. A szerdai nap az pedig a mi eseményünk, akkor pedig rákámról. Az idei versenyen több szabály közül az egyik ugye az volt, hogy a piac maga. Kettő olyan köretet el kellett készíteni, amiből kizárólag csak az ottani piac kínálatából lehetett beemelni a nyersanyagokat. Ez bizonyos szempontból nehezítés volt, bizonyos szempontból pedig ugye a versenyzőnek a rutinján és a tapasztalatán is múlott, hogy ki hogyan tudja megoldani ezt a feladatot. Kettő ország volt az európai selejtezőben, és ebből 12 jutott be. 12 van Európából, és 12 a világ más részéről. Tehát itt Japán, Kína, Szingapúr, Malajzia, Amerika, Ausztrália, tehát ezek közül az államok közül került be 12. Négy zsűritag van, ugye ahány ország van, minden országnak az elnöke az egyik zsűritag egyébként. 12-en kóstolják a halat, 12-en a húst, és 14 adagra kell mind a halat, mind a húst elkészíteni. És külön van a halas zsűri, és külön van a húsos zsűri. 40 pont van az ételek ízére, 20 pont van a látványra, és 20 pont van a regionalitásra. 20 pontot pedig ugye a háttérmunkára kapnak, és akkor így áll össze a 100 pont. A tálalásnál a tálat körbehordják, először megmutatják a mind a két zsűrinek egyébként, tehát ugyanúgy látod a halas munkát, csak nem kóstolom. Utána a fotósoknak megmutatják az ott lévő sajtónak, vagy valami, tehát egy nagy kört csinálnak, majd visszaviszik az egészet, lerakják az asztalra, ahol már a séf nem nyúlhat hozzá, tehát az ottani felszolgáló, mesterfelszolgálók tálalják ki a tányérra. Tehát van egy minta, és ez alapján tálalják ki. De akkor nem mehet oda húszteletelni, meg ilyen ezeket el kell felejteni, úgy kell előkészíteni a dolgokat, hogy minél problémamentesen tudják majd kirakni a tányérra a dolgokat. És akkor utána lerakják elénk, és akkor mi kóstoljuk. Mind amellett a látványosság és precizitás mellett a garnirungoknak úgy kell kinézni, mintha ékszerdobozból vették volna ki. 5-6 percig cipelik a dísztánon a húst és a mártást, hogy tartjuk melegen, hogy jelenítsük meg. Hát egy rendkívül összetett feladat, és hát természetesen mindennek nagyon jónak kell lennie.
10 minutes. Mehet. It's okay. Yeah, let's go. Mehetünk. Egy órája van az összes csapatnak, így szélt a másiknak is, hogy az összes eszközt bepakolják, reggel már csak az alapanyagokat hozhatják. Hungary, yes. Ez mindenféleképpen nagy teher, de nem csak rám nézve, ha szerintem minden országban, minden versenyzőre, és tulajdonképpen itt azon múlik, hogy ezt most mennyire pakolod a válladra. Hogyha nem foglalkozol vele, akkor szerintem könnyebb. Hogyha magadra veszed, akkor viszont a konyhába is összehúzod cicili-picilire, úgyhogy nem szabad mindent komolyan venni szerintem. Nagyon erősek az északiak, svéd, norvég, dán. Eszméletlen módon föl fogják szívni magukat a franciák, ez biztos, ez nagyon-nagyon presztízs felé megy a dolog, mert nagyon kemények lesznek. Izland, nagyon jó. Hát Amerika biztos, hogy jó lesz. Érdekes egyébként, nagyon ügyes az észt és a finn versenyző. Egyébként aki ide jön, senki nem ügyetlen. Tehát azért itt azért mindenki az országa, azt hiszem az a legjobb jai közül van kiválasztva. Hát aztán ott van a japán, aki úgy emlékszem, hogy az előző Bocuse d'Oron is elég jó helyezést ért el. Nem tudom, hogy most ugyanaz a versenyző jön-e, de ő is Franciaországba tanult. Úgyhogy hát egy ilyen környezetben próbálunk valamit letenni az asztalra. Tehát a maga az ételek versenye mellett még egy kis érdekes verseny zajlik. Ez ugye a plakátok versenye. Interneten lehet szavazni erre a plakátra. A Tamás képe is egy nagyon jó pofa poszter, mert tulajdonképpen itt a különböző alapanyagokkal zsonglőrködik, és az biztos, hogy az ővé a legelszántabb tekintet.
Alors, le prix du meilleur poster est attribué à... La Hongrie. La Hongrie. The best poster. Bronze goes to... Japan. Le Bocuse d'argent 2013 est attribué à... Denmark. À la France. L'équipe de France, Simon et Thierry. Regardez-le. Tizedik lett Szél Tamás a Michelin csillagos Onyx étterem séfje, a világ legrangosabb szakács versenyében. Sikerben. Tizedik lett Szél a magyar Tamás csapatban. Tehát a világ legjobb 10 szakácsának egyike lett. Nem csalódott az eredmény miatt. A legjobb plakát viszont az övé lett a közönség szavazata alapján. Hogy a világ 10 legjobb séfje közül az egyik magyar? Nem rossz. Meglátjuk Belgiumot, Finnországot, Svájcot, ne hülyeskedjetek!